sápadt paradicsomruhás harcosok, akik behatoltak a földünkbe. Kik ezek? És szelet fújnak az oroszlányaink arcába. Szerinte tanult ebből? Kiderítjük. Csak így. Azt mondja, hogy... Mit akarnak? Megvan? Ez az. Ígéret, hogy soha, de soha többé nem fogsz antilopot ölni! Esküszöm, hogy soha, de soha többé nem fogok egyetlen szent antilopot sem megölni! Soha, de soha! Soha, de Királyom csontos! Szerintem most már megtanulta a leckéjét! És ha visszatérsz, felnyomok egy láncsát a kopódba! Hát, azt sem tudom, hol kezdjem! Én mondom, Sanji, az az átkozott kő, amit elloptál, csak bal szerencsét hoz a fejünkre. Ne aggódj! Már nem sokáig harcolok a hülye britek hülye háborújában. Nagyon jó pénzt fogok kapni ezért a drága kőért. Visszamegyek Indiába és veszek egy hajót meg egy feleséget. Szegény nejed, csipesszel keresheti majd a f***södet. Na, és miután lelőttem az antilopot, két előtűnik a semmiből. Egy gödörben térek magamhoz, a drágom sehol. És akkor hallok valami mordás a hátam mögé. Rettenetes volt. Megfenyegettek, hogy földugnak egy dárdát a f***embe. Kész a kaja! Kész a kaja! Képzelhetitek, az ellenségemnek nem kívánom. A vadember az vadember marad. Örökké. Hitetlen kutya! Sisakadba!